Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Napfényes Vegán Séf YouTube csatornán. Ezeket az új hagymákat ma reggel szedtem. Fel fogom használni őket a mostani receptemhez. Egy krumplis tésztát fogok készíteni, ahogy én szeretem, újhagymakarikákkal a tetején, és egy saját készítésű kovászos uborkával fogom tálalni. Gyertek, tartsatok velem most is! Sok magyaros és házias recept van már a csatornán, aki követ, az tudja, hogy a rengeteg variáció megtalálható ezekből az ételekből, viszont krumplis tésztát még nem készítettem, és gondoltam, egy töltelék receptnek jó lesz, egyszerű, gyors, házias, mindenki szereti, és gyakorlatilag minden van otthon. Bónusznak ugye az újhagymát már említettem, és a kovászos uborkát is, amit már egy videóban megmutattam nektek néhány évvel ezelőtt. Keressétek meg a csatornán, hogy készül a kovászos uborka, hamarosan jön a szezonja. Na, krumplis tészta, alapvetően csusza, lebbencs tészta az, amit használhatunk hozzá, de ha nincs otthon, mert kevésbé kapható, mint mondjuk egy sima lazanya tészta, ez egy durum változatban, akkor ezt a lazanya verziót ajánlom, amit egyszerűen csak így összetörtök nagyjából egy tepsire, gyakorlatilag formátlanul. Így az a lényeg, hogy viszonylag kisebbek legyenek, nem maradjanak ilyen nagy lebenyek, mert fogyasztásra alkalmasnak kell lennie. Meg is vagyok a töréssel, nézzétek milyen szép kis lemezek lettek, és most nagyon fontos, hogy megpirítom a tésztát, kicsit legyen ilyen aranybarna, hólyagos a felületük, sokkal szebb lesz a kinézetük, és a zamatuk is egészen más lesz, sokkal gusztább lesz az ételünk, úgyhogy mehet be a forró sütőbe, 1-2 percenként azért megpróbálom majd megkeverni, ahogy megégjenek. Amíg a tésztánk pirul, mutatom, föltettem egy lábosba vizet, ez már fordogál, úgyhogy ahogy készen van a tésztánk, besózzuk a vizet, és már mehet is a főzés. Közben ebben a lábosban el fogom indítani a paprikás krumpli alapját. Ugyanis a krumplis tészta az egy főtt tészta, és paprikás krumpli keverékéből fog állni. Összefűszerezzük, szépen összekeverjük, és egy kis gabonakolbásszal, egy pici ilyen füstölt, csípős kolbásszal fogom még megzavarni, és az egészet majd átpirítjuk egy wokba, legyenek finom, szép pörzsanyagok, és azt fogjuk utána tálalni szójajoghurttal, koviúbújjal, újhagymával, stb. Úgyhogy kihozzuk belőle a lehető legtöbbet. Induljunk is a pörkölt alappal, ehhez szükségem lesz 2-3 fej vörös hagymára. Lassan forró a lábosunk, mehet bele egy kis olaj, ez most szőlőmagolaj lesz, de használhattok kókuszolajat, napraforgót, ki mit szeret. És már pirulhat is a hagyma. Pörkölt alapot készítünk, magyaros étel révén, ezért a paprikát, a TV paprikát is használni fogom. Ugye ez most szezonalitás jegyében nem beszélhetünk erről az ételről, hiszen sem a paprika, sem a paradicsom nem az áprilisi, májusi időszaknak a gyümölcse, mármint kerti gyümölcs, ezért tekintsetek el ettől. Tehetünk bele egy kis pirosat is, ez a kápia paprika, ennek a fele elég lesz, ezt inkább csak a színe véget teszem bele, hogy legyenek izgalmas kis darabok is az ételben. Én ráteszem szépen a paprikát, gyakorlatilag egy ilyen fonnyat, ilyen lecsós alapot kell, hogy kapjunk. Én most hoztam ilyen fonnyat paradicsomokat, amiket találtam a konyhán, úgyhogy ez az az étel, amiben nagyon szépen el lehet őket használni, nem is jön le a csumája. Kicsit fonnyat, kicsit puha, le is húzom a héját, mert ez már lejön magától. Föl is vágom kockára. Hopp-hopp! A tészta nem szólt senki, de szerencsére eszembe jutott. Na, nézzük is meg, már kezd színe lenni. Úgyhogy alakul a dolog. Oda nézzetek. Hát körülbelül erre gondoltam, mint itt ezek a szépen hólyagosodott kis darabok, de elég vastagon van a tészta, úgyhogy átkeverjük, és egy picit még visszarakjuk őket. Az sem baj, ha megsülnek, mert főzéskor ezek ki fognak fakulni, visszarakom még egy 3-4 percre, és kész is lesz.
Paradicsomot picit később fogjuk hozzátenni, hiszen magas a víztartalma, ezért megállítja a pirulást, és nekem most az kell, hogy kialakuljanak ezek a finom pörzs anyagok. De mivel ugye paprikás krumpliról beszélünk, ezért a burgonyát is illik előkészíteni. Nem fogom nagyra vágni, ilyen nagy tömbökre a krumplit, inkább ilyen kis, finom kis csinos darabkákat fogok itt előkészíteni. Jó lesz a tésztánk, úgyhogy a lábos fedelét szépen levesszük, mehet hozzá egy 2 kanál só. Ez az, nagyon jól néz ki, látjátok? Szuper! Egész különleges illata van, ahogy egy száraz tészta megpirul. Akkor valahogy ezt bele kell varázsoljuk ide a kis lábosba. Úgy néz ki, megpirultak az alapok. Érzem az illatán a sült paprikának a zamatát. Hagymáról ne is beszéljünk, úgyhogy gyönyörű, illatos minden. Mi következik most? Először is egy kis fűszerpaprika, füstölt fűszerpaprikával szórom. Így, mehet rá egy jó 2 evőkanállal, körülbelül ennyi. És ahogy elkevertem, legyen előkészítve némi folyadék, nehogy megégjen a paprikánk. És nekem ez a folyadék vajon mi lesz? Hát ez bizony a kockázott paradicsom, tehát ahogy elkevertük, mehet is rá a paradicsom, hozzárakom a krumplit is. Jó? Fűszerezzük le, nagyon szép, ilyen narancsos színvilága van, a füstölt paprika is illatos, mehet rá egy kis őrölt kömény, legjobb, ha ezt valamennyire frissen őrlitek. Jöhet a jó öreg borskeverék, ez leginkább zöld bors. Most jövök a sóval, ami először is egy kis Vegamix só lesz, egy jó evőkanál, ilyen nátrium-glutamát mentes, bio, fűszeres ételízesítő gyakorlatilag, amit használok, és mehet hozzá egy jó csapott evőkanál só. Látjátok az alján, ott vannak a pirulási folyamatok. Ez a legfinomabb, amikor ezt így fölkaparjátok. Ezen a ponton lehet már egy kevés vizet hozzáadni, úgyhogy be van ide készítve nekem, lepje el a krumplit. Fontos összetevő, ami még nincs benne, gondolom már érzékelitek a hiányát, ez a fokhagyma. 8-10 gerezd egész nyugodtan mehet hozzá. Egy csöpp szójaszószt még megszavazok, mert itt a színe is, meg a még teltebb ízvilág, az nagyon passzol hozzá. Látok itt egy fűszert, amit nem raktam bele. Méghozzá egy picike majorannát, tényleg nem sokat, lehet, hogy valaki nem tesz a paprikás krumpliba. Nézzétek a tésztát közben, nem tudom, látszik-e, szépen kezdenek megdagadni, és látszik még mindig a hólyag. Hát nagyon jó ötlet volt, hogy megpirítottuk, látjátok, ott vannak a hólyagok. Elkezdett forni a paprikás krumpli alapom is. Látjátok, milyen sűrű. Ez azért van, mert jó vastag a hagyma alap. Most egy picit letakarom, lejjebb is veszem, ne forjon, ne zubogjon itt nekem. És a tésztának viszont már nincs több ideje, le is szűröm szépen. Látjátok, milyen tutti lett. Nagyjából megpult a krumpli, látjátok, milyen szép sűrűre főtt. Egy picit félreteszem, és ebben a serpenyőben jó kis tapadásmentes, jó nagy űrtartalmú, úgyhogy ebben fogom összepirítani, méghozzá úgy, hogy mehet egy kevés olaj bele. A kolbászt, amit említettem, azt szépen most belemorzsolom, és akkor elkezdem adagolni a tésztát. Azért nyúlok bele most így kézzel, mert egyben szét is szedem az esetlegesen összetapadt kis lemezkéket. Eddig jó. Picit előpirítjuk itt a tésztát, átforrósítom itt a kolbásszal. Ugye alulról indul már a pirulás, fölülről meg egyszerűen rányomtam az összes sűrű paprikás krumplit. Ez az! Van itt 2 különleges fűszer, amit még bele fogok tenni az ételbe. Ha valaki nem szereti, vagy nem fér hozzá, akkor természetesen hagyja el. Az egyik a lestyán, a másik pedig a borsika fű, ami hozza a friss zsenge hajtásokat, úgyhogy muszáj volt szednem belőle, és használom a mai főzés alkalmával. Jó, mind a kettőn fogunk egyet vágni. Fú, isteni, friss illata van. Lehet egy kicsit változtatni, ezen, azon, amazon. Az csak emeli az ételünk fényét. Szépen pirul a kis tésztánk. Szép lassan készülünk a tálaláshoz, úgyhogy most jön az újhagymás történet, amikor is
Picit ilyen nagyobb, vastagabb karikákra vágom. Úgy, és a fehér részéből is szépen. Szeletelek, ezt lehet vékonyabbra. Itt van az új hagymám, várakozik szépen a deszkán. Van egy kis szójajoghurtom bekészítve. És akkor nézzük meg a kovászos uborkát, amit tavaly sikerült elraknom. Az elrakás azt jelenti, hogy elkészült a koviubi, leöntöttem a levét, leszűrtem, felforraltam, hagytam visszaülni, és felöntöttem a tiszta üvegbe behelyezett uborkákat, és egyszerűen felcímkéztem, és mehetett a polcra. Érdemes megkóstolni, mielőtt tálalunk. Nem is tudom. Egy tészta, egy krumpli. Az ízek rendben vannak. Az állag is szuper, érdemes frissen tálalni. A kis üde, könnyed tavaszi receptek mellett ezt is ajánlom, mint magyaros konyha nagyágyúja. Próbáljatok ki, és élvezzétek a napfényes recepteket. Találkozunk a jövő héten is. Sziasztok!